akarom, hogy 25 De évesen ilyen vagyok, én 40 évesen is live-ozni fogok, engem nem érdekel. Ha 2 gyerekem lesz, akkor is live-ozni fogok, kurvára nem érdekel amúgy. nem a gyerekeidet, de hallod? Dorinát ne vedd a szádra. Mert ti fogtok rosszul járni, nem én. Mit nem vegyek a számra? Jó van, az A Emilióról is, Dorináék. hogy rohadtak, úgy üzenem. Micsoda? Mondom, az Emilióról is rohadtul le lehet kopni, mert az egész mindenki lezárta, és a drágalátos barátnőitek kezdték el a vitát, csak úgy mondom. Jó, én meg elmondtam, hogy Dorináékról egy szót ne szóljál. Ez az igazság, de ezt mindenki tudja. Már ki volt rakva minden csoportba. Csak úgy Tényleg? De ti fogtok ezek rosszul. semmi újdonságot nem mondtam el. De mondom, nem én fogok járni, hanem ti. Ja, megkezdjük ott, hogy én rohadtul nem álltam beléd, pár hónapja küldtél egy olyan üzenetet, hogy nekem milyen a főztöm. Ember, mi a büdös fasz között van hozzá? Nézd a Farkas Timikédnek a főztjét, bazd meg. Ennyit mondok neked, hogy nyomorék. És ki is léptem, hogy elmondom, hogy nekem itt nem fontosak a követők, aztán halt ki a barátnődet. Na, szevasz! Figyú, engem nem érdekel, hogy Hát, miért nem hagyott megszólalni? Esetleg még valaki, aki be akar jönni? Elmondja imáját. Tök chillbe itt vagyok, most keltem föl. El akartam, hogy mondja a problémáját. Erre. Csak ordít. Esetleg még valaki ott abban a bandából elmondja a problémáját nekem. Nagyon szívesen meghallgatom. Most komolyan mondom. Tehát kinyitom a szememet, és ezt fogad. Mi történik? Mi történik? Kérlek szépen az történik, hogy fölkeltem, és ez 3 hónapot történt. Be. Mi be? Bejössz megint? Gyere. Nem. Akkor mi bajod van? Küld ide a többit, behívom azokat is. Csak mondják el a problémájukat. Azt utána aludjatok el. Nem kell szitkozódni, srácok, mert igazából engem nem érdekel. Csak meg akartam hallgatni, hogy mi a problémája. Erre bejön, ezt letámad. Esküszöm, hogy nem normális. Jó, hát tényleg nem az. Tök normálisan itt kérdezem, hogy hova ordít. Besőjön a live-ba, de már fröccsök a szájából a nyál. Azt köpköd itt. Köpköd a vámpír. What's going on? Ja, kérlek szépen az történt, hogy most keltem amúgy, nem olyan rég, fél órája. És arra keltem, hogy ilyen meleg vagyok, hogy én... Mi volt még? Ja, hogy szerkeztem anyád ment a WC-re, retkes nyakú. Ezzel nem tudsz fejlegesíteni. De már nem tudtok fejlegesíteni, az a probléma ezzel. Anyád a vámpírt a gyökérfejű fasz. De miért itt írok? Behívtak a live-ba, miért lépték ki? Behívlak még egyszer, megbeszéljük normálisan. Csak ne vonyítsák, kérlek. De ma mondtam, Miért? hogy lerakom, nem tudom miért kell. Na, én azt akarom, hogy az Emiliót hív be, vagy a Norinát. De te miért nem tudod magadat megvédeni? Én meg tudom magam, én eddig is megvédtem magam. De miért volt? Kommentelőidnek üzenem, hogy egy retkes nyakú faszopók nekem ne írogassanak. Olyan ártatlannak állítod be magad, azt hónapokkal ezelőtt szittad a főztömet. Én nem fogom ezt neked, ember, megbocsátani, hogy kétszínű rohadt geci vagy, érted? Most mert is az elmondom, vagy. hogy undorított főzte. Jó, nem mérgezted meg őket. Játszod az ártatlan, színészkedsz a gyökér, te.
Én színészkedek. Igen, rohadtul, nagyon gáz amúgy. Hogy nyerted meg a való világot? Hónapokkal ezelőtt írt rám, hogy milyen szar a főztöm. Érdekes, ő provokálhat engem, én nem mondhatom el róla a De véleményemet. te Én agyhalott, nem mondhatom el, hónapokkal, én nem figyú, mondhatom el. Akkor miért írt nekem? várjál, figyú, miért a hónapokkal ezelőtt itt hozott föl? Itt is elmondom, hogy rohadt szar volt a főztöd, és tudod, nem mérgezted meg a Mi között van fürdedzéjét. hozzá? Ja, úgy mondom, hogy 25 percen volt rendelkezésre álló, és szerinted egyből valaki bejut a tévébe? Azon a 4 körös castingon szerinted nem kellett főzni? Te nyomorék. Ugyanúgy kellett főzni. De Nem figyú, úgy van, hogy mindenkinek meg lehet... jelentkezek, aztán bejutok a székházba, te szerencsétlen. De figyú, mindenkinek meg lehet a véleménye, mert tévébe szerepeltél. Akkor vállald Igen, föl. meg lehet, igen, meg lehet, de nem kell a másikat folyamatosan alázni, mert amikor kijöttem a villából, mi volt? Akkor is szépen kibeszéltetek pont a farkas faszopó Timivel. Úgyhogy én ezeket nem bocsájtom. Figyú, szépen beszélj róla, mert összevarrom a szád. Elátszad magad, és én ezt felismerem vállalni. Kész. Vállald Követők, föl. nem követők, nem érdekel. Ennek az embernek ugyanúgy fontosak a követők, csak úgy mondom. Jaj, Kinek? köszönöm, megvan a 230 000. Jaj, Kinek? köszönöm, megvan a 240 000. Én ebből élek. Nekem fontosak, Jól és van, szeretem is látszik őket. a turkálós ruháid, amiket felveszel magadra, meg posztolgatod, látszik, hogy ebből élsz. Turkálós? Én vállalom, szoktam turkálóba járni, mert kurva jó vintés cuccokat lehet szedni onnan. Úristen, kiégtem. Mi ez a... Látod, ez a Jó, színészkedés. jó. Ez a színészkedés, amit most csinálsz, az a műröhögés, Nem kurva gáz. színészkedés, nagyon gáz vagy ember, te színészkedsz a legjobban. Én tényleg elmondom, én mindig is egy kurva őszinte ember voltam, de te így hátulról szurkálod a másikat, felhergeled, utána pedig végig, hogy hát én nem csináltam semmit, ők állnak mindig belém, ők mennek a követésre. Tudod, ez kurva gáz amúgy. Megindokoltam, aki hisz, nekem hisz, aki nem, nem. Emilio, menj be, meg Norina. A Norinát amúgy meg old fel, mert szeretne veled beszélni. Azt meg nem akarok vele beszélni, én veled akartam normálisan megbeszélni. Hát igen, szeretne veled beszélni. Nagyon mindegy, letettem, nem érdekel. Tényleg kár volt ebbe az egészbe beleállnom, úgyhogy... De látod, most tényleg szóltad el léptem. magad, hogy te Nem álltál bele. érdekel, úristen. Te álltál bele, most szóltad el magadat. Fúj, de cringe vagy. Istenem! Azt a kurva... De látjátok? Ő köpi magát, saját magát köpi szemben. Most szólta el magát. Hányszor elpufáztam, hogy én turkálóba is szoktam ruhákat venni, mivel kurva jó régi cuccokat lehet onnan összeszedni. És ebben mi a gáz? De most úgy őszintén. Hát hol érdekel, hogy hol veszem a ruháimat? Hímába az Emiliót. Dehogy hívom. De igazából csak ennyit akartam. Ja, úgyhogy ja. Abba vagyom a live-ot. Csak próbáltam vele megbeszélni, mert amúgy azt sem tudom, hogy mi történt. Mert amúgy most keltem, nem olyan rég. És így ugyanaz elkezdődött, mint a legelején, de biztosan nem fogok ebbe belefolyni. Mert rohadtul nem érdekel. Aztán ja. Most már megvan mindenkinek az a követőtábora, akiket bevettek, megvédik magukat. Szóval, ja. Én ennyit akartam. Megyek takarítani, alapján az Anna. És kitakarítom a házat. Szóval, vigyázzatok magatokra. Márkoltam. Aztán, akinek nem tetszek, vagy valami, vagy bármi, azt kövessen ki, vagy amit szeretne. Engem igazából úgymond, akik nem szeretnek, vagy igazából nem is tudom, hogy lehet úgy nem szeretni embert, nem is ismerik, mindegy, hagyjuk is.